nem tudjátok, hogy ez mi lenkő? Nem. Miféle gáncsi gyerekek vagytok ti? Okosak, és szépek. Gyertek, üljetek le, szőke bácsi, vagy mindjárt álmas éri nektek. Valamikor réges-régen nagy éhínség volt a faluban. A szegény asszonynak volt 8 gyereke. Ezek olyan éhesek voltak, hogy éjjel-nappal élelemért sírtak. Szegény asszony fölkerekedett, elment a falu gazdag asszonyához, mert neki volt bőven. Mikor belépett, látta, hogy az asztalon ott egy hatalmas kenyér. Isten nevébe kért belőle egy darabot. Mire a gazdag asszony? Mit? Kenyeret? Hátadra pupot? Ó, hogy dobna agyon az ördög, mondta elkeseredve a szegény asszony, és elindult hazafele. Abba a pillanatban ott termett az ördög tüzes pálcájával. Elkiáltotta magát. Marsd ki a házból! Hát ez a gazdag asszony, ez úgy megijedt, kiugrott a házból, és elkezdett futni ki a szánkút felé. De ez olyan gyorsan futott, hogy az ördög nem érte utol. Erre fölkapott egy hatalmas kövát, s utána dobta. S ha hiszitek, ha nem, ezzel a kővel agyon dobta a gazdag asszonyt. Azóta hívják ezt a követ ördögkőnek, s mindenkit arra figyelmeztet, senkinek a szíve helyén ne legyen kő, ha embertársa segítségre szorul. Hát én meg a nagyanyámtól úgy hallottam, hogy ezt a követ az angyalok dobták le ide. Mert ha hiszitek, ha nem, a gencsiek 2 éven keresztül nem követtek el súlyos bűnt. Nem mentek el a kocsmába? Az nem annyira súlyos bűn, legfeljebb bőjtbe. No, de ezzel a kővel akarták figyelmeztetni az itteni népet, hogy ne vétkezzenek, ne legyenek az ördög szolgái. Hát én meg azt hallottam, valamikor régen kint a Szentkuti kápolnába új misét mondott egy pap. Ezt a papot már gyerekkorban eladták az ördögnek, aztán mégiscsak papnak tanítatták. Valami fogadásféle lehetett köztük, hogy az ördög nem ér ki addig a kővel, míg a pap végez a misével. Hát nem is ért ki, aztán itt mérgében főtőz vágta. No de, a régi öregek szerint az ám az igazság, hogy élt ebbe a faluba egy gyönyörű szép kislány. Olyan forma lehetett, mint te vagy. Ó, tetszett ám a leginkiknek, különösen egynek. Az meg olyan forma lehetett, mint te vagy. Hát, ahogy megnőtt, megiperedett, hát megtetszett az ördögnek is. El akarta venni feleségű. Oh.
Most, hogy visszatértünk áldásos utunkról, meg ne feledkezzünk eme nagy napunkról. Itt áll az ifjú pár, tiszteljük meg őket, hisz a mai napon egymásnak hűséget esküdtek. Ott való lakosok, vidéki ámborok, szerencse várandó szép lányok és fiúk, halljuk szót, uraim! Szerencsés jó estét kívánok mindannyiuknak, kik ezen örömhelyre jöttek, hogy a szerzett örömökbe önök is részesedjenek. Isten áldottai mindnyájan legyenek. Uraim, asszonyaim, kik itt összegyűltetek, rózsaszínű szüzek, kik asztalunknál leültetek, körülöttünk letelepettetek, hát tudjátok-e, ide miért csereg lettetek? Nem ám azért, hogy itt egymással versenyt aludjatok, meg a mennyasszonynak, hogy hímet varjatok, hanem a hurkákkal megbirkózzatok, a boroskancsókkal megbarátkozzatok. Mert a mi gazdánk már asztalát megterítette, késeit, villáit reahelyeztette. 77 kenyerét immár fölszeleteltette, 100 akós hordóját puszcsapra üttette. De ez még mind semmi, hátra még az örege, a konyhába hallgat 200 verépgége. A nyárson most pirul 77 cinege, meg az a sok kicsinált, becsinált csemege. Senki meg lefogja, még az asztali áldást el nem mondja. Áld meg minket, Úristen, mint ezeket az áldott eledeleket, melyeket a te bőséges jóvoltodból most hozzánk köszünk. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak, a Szentlélek Istennek nevében. Amen. Halljunk szól! Halljunk! Itt hozom a vártást, ami nagyon pompás. De mindenki úgy egyik, hogy sajnos nincs más. Csak vigyon! Itt a finom tehén hús, tormával, mártással, jobb, mint az hírink az vörös hagymával. Ábrahám apánk is azt tette Sárával, ezért élt oly soká élete párjával. Ebből hát, uraim, mindnyájan vegyenek, jó nagy darabokat tányérjukra tegyenek, hozzá bőségesen mártást is tegyenek, húzd rá, Jancsi komán, vígan, ha nehessenek! A pecsegyei a spiros, meg az anyuk lejje piros, főleg éljük se utolsó. A pecsája szép a sajtó. Hajrá, legyen!
emlékeztek rá, mikor Mária cál felé megfejtettük a Szent Háromság titkát? Szólt az Isten, édes fiam, itt a szőlő, kóstold meg, hogy jó ég. Szólt a Noé, Szólt a Noé, iszom reggel óta,
látható az ékes új asszony, hogy a megyecske fővel először mulasson. Táncolhat vele mindenki kedvére, míg a vőlegény időt ad erre. A táncot én kezdem. A többi még ráér. Húzd rá, Rózsa, az új ifjú párért. Elaró a megyasszony, nincs rajta foglaló. Mikor teremtette, a szent házasságot már akkor szerezte. Az egyik oldala csontját Ádámnak kivette, amelyből Éva asszonyt készítette. Így szent rendelése az egek urának. Tetszett Ádám apánk sok maradikának. Mint pátriárkáknak és evangelistáknak páratlan életet kevesen tartának. Mert bizony boldognak lehet azt mondani, akit az Úr jó párról szeret megáldani. Boldog, kinek vagyon hív jó felesége, mert a jó feleség a ház ékessége. Boldog az, kit így megáld Isten ő felsége, mindenki elhiggye, itt van versem vége.